Kushoszban legöllek. Béna. De megverlek. Jaj, megint leküldjenek a csövesség, nem tudom hova menjek. Bűs is van, mi a szar az égen. Mindegy. Busz jegyem, nem baj, majd kérek valakitől. Jaj, van egy gond. Szarnom kell. Ha megint magammal beszélek. Már megint. Jaj, ez jó lesz. Ja, szart villogsz. Ó, remek. Ó, szellemek. Mi a szar? Úristen. Mi a szar? Jaj, feldugom. Ouch. Mi a fasz? Szia, te kis szaros. Ki a faszom? Befostam. Itt nézem, hülye gyerek. Ezt bedugom neked. Értetted? Majd később. Befostál? Igen. De hát miért? Nagyon kellett. Nagyon. Szállj fel, hülye gyerek. Mert elviszlek. Mi a gecit nézel? Ó, semmit. Mennyi? Nem, viszem én. Köszönöm, hülye gyerek. Ó, mi van ebben? Beleszartál? Eltaláltad. Öreg otthona. Geci. Ülj le, hülye gyerek. Na jó, adok neked egy jegyet. Most az egyszer. Közelebb nem. Tessék. Ez szar. Húzd bele, hülye gyerek. Nem. Jaj. Jó. Jó éjszakát. Te mi a szart nézel?